Aktuális ügyekről címmel. Önni a szó, képviselő. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt képviselőtársak, kedves polgártársak! Évek óta azt hallgatjuk, hogy a kormány meg fogja védeni a gyermekeinket. Én erre gyakorló apaként azt mondom, hajrá! Igenis, a gyermekeknek meg kell kapniuk minden védelmet. Csak egy kérdés marad a levegőben, hogy mikor kezdik el a munkát. Mert az eddigi tevékenységük kimerült a könyvfóliázó biznisz felfuttatásában, és abban, hogy tegnap megvédték a gyermekeket a Nemzeti Múzeumtól. Képviselő asszonyok és urak, szülők és nagyszülők! Jelenleg a gyermekeinket, unokáinkat nemhogy nem védik meg, hanem egyenesen károsultjai, áldozatai az Orbán rendszernek. Áldozatai az Orbán kormány által szétvert oktatási rendszernek, áldozatai az Orbán kormány által tönkretett egészségügyi rendszernek, áldozatai az Orbán kormány által elhibázott gazdaságpolitika okozta inflációnak, áldozatai a környezeti és klímaválságnak. Ezektől biztos nem védték meg a gyermekeket. Sőt, nem védték meg a gyermekeket az iskolai zaklatástól sem. Csak az elmúlt fél évben 5 olyan eset látott napvilágot, amikor tizenéves fiatalok öngyilkossága mögött az iskolai zaklatás volt a kiváltó ok. Egy felmérésben a magyar középiskolások negyede mondta azt, hogy érte már valamilyen iskolai zaklatás. Zaklatás, mely lehet származás, bőrszín, vallás, szexuális orientáció, mentális képességek, beszédhiba, testi fogyatékos, testalkat vagy bármi miatt, vagy akár csak amiatt, mert az áldozat szerényebb anyagi helyzetben van, nincsenek olyan menő cuccai. Az iskolai zaklatások a bármi lehet, és a verbális zaklatástól az internetes felületeken át történő zaklatásig egészen a fizikai erőszakig terjedhet. Tisztelt képviselőtársak! Az iskolai zaklatás témája nem cigánykérdés, nem LMBTQ kérdés, nem kisebbségi kérdés, hanem egy emberi kérdés. Egész egyszerűen arról szól, hogy az államnak meg kell akadályoznia azt, hogy akár egyetlen gyermek is zaklatás áldozatává váljon. A kormánynak kötelessége megvédeni a gyermekeket. Meg kell teremteni az összes feltételt az ilyen esetek megelőzéséhez, gyors felismeréséhez, hatékony kezeléséhez. Az EU tagállamokban vagy az Egyesült Királyságban a kormány az iskolai zaklatást egy kiemelten fontos ifjúságpolitikai ügynek tekinti. Odafigyelnek rá, tesznek ellene. Sorra hoznak meg olyan döntéseket, melynek nyomán fokozatosan visszaszorul az iskolai zaklatás, és ettől egy jobb társadalom épül. A magyar kormány meg semmit nem tesz. A végtelenül leterhelt pedagógusok már nem tudnak erre is figyelni. Az áldozatok és szüleik számára nincs működőképes jelzőrendszer. Az iskolapszichológusok száma olyan alacsony, hogy képtelenség valóban hatékony munkát végezniük. Az iskolaőri rendszer léte pedig nem csökkenti az iskolai zaklatások számát. Tisztelt képviselőtársak! Az iskolai zaklatás problémáját nem lehet azzal letudni, hogy az mindig is volt. Amíg akár egyetlen fiatal is öngyilkos lesz iskolai zaklatás miatt, vagy akár egyetlen gyermek számára is az egész későbbi életére kiható pszichés problémát okoz a zaklatás, addig küzdenünk kell ellene. És küzdenünk kell ellene azért is, mert ez a zaklató életére is kihat. Belőle később igen könnyen válik erőszakos felnőtt, és gyakran lesz belőle erőszakos szülő. Amitől viszont nő a családon belül áldozattá váló gyermekek száma. Tisztelt kormánypárti képviselőtársak! Azt nem mondhatjuk önökről, hogy nem dolgoznak hatékonyan, hiszen egy nap alatt át tudnak tolni egy döntést, ha mondjuk egy mobilcéget kell megvenni csilliárdokért, vagy törvényt kell módosítani egy neres vállalkozó nagyobb bevétele érdekében. Hát használják a hatékony munkavégzés képességét most a gyermekek érdekében. Az elkövetkező időszakban a Sokszínű Magyarországért képviselői csoport politikusai itt az országgyűlésben sorra tesznek majd olyan javaslatokat, melyek megvalósításával megkezdődhet az iskolai zaklatás visszaszorítása. Kérem önöket, hogy támogassák ezeket a javaslatokat, tegyünk meg közösen mindent az iskolai zaklatás ellen, a gyermekeink védelmében. Köszönöm szépen!